Így maxolt ki az ingatlanadásodat. Gyere, most elmondom a tapasztalataimat. Kezdjük is akkor az előkészületekkel, felkészüléssel, vagyis hogyan rázgatjál be az ingatlanodat eladás előtt. Nézzünk is egy-két példát. Az első. Először is nem állt rendet rakni, szelektálni a fölösleges dolgokat, hogy minél átláthatóbb tér alakuljon ki. Második, az elmaradt karbantartások, javítások pótlása. Mint például nem árt, hogyha azt az ablakot ki lehet nyitni, a karnisod nincs leszakadva. Ilyen apró dolgokra gondolok, ami egyébként is bántja a szemed, vagy a feleségedét. Miért is fontosak ezek? Mert amikor jön a vevőd, és nem tudod kinyitni az ablakot, mert megspóroltál 5000 forintot, azt mondja, hogy cserés, az meg 300 000. Nézzünk egy-két előforduló problémát még. Csöpögő csap, vevőd azt mondja, hogy 50 000. Meleg víz nem jön elég gyorsan, azt mondja, hogy rossz a kazán. Arra már 2-3 milliót számol. És ez miből jön le? Mind a vételáradból. Ugye, hogy megéri foglalkozni vele? Ha érdekel a folytatás, akkor kövess be, hogy ne maradj le.